Sziasztok srácok, én Hunor vagyok, és ebben a mai videóban Blitz Royale fogunk menni. Nem tudom, hogy 1 vagy 2 kört, ez majd kiderül, de csináljuk. Ready? Remélem jól fog sikerülni. És mentem egy kicsit egyezni. Bemelegítésképpen, de nem annyira ment. Főleg, hogy egy próval dobott össze. Már megint. De már is találtunk, hogy megpróbálunk nyerni egy vagy két meccsből. Na, már bent is vagyunk. Varjunk. Hol van a busz elején? Bounce. Így nem tudom, hogy csinálom magam. De miért is tudtam meg? Ezt még semmi. Persze, ugyanilyen dolgok kell lenni. Azt mi? Nem már. Hogy kell innen bírni? Eddig egy killünk van, mint lelőnös. Lennél kéne egy viccelvel, hogy 4-es vagy 5-ös szintre. Ott volt egy... nem kapjuk. Mit lősz? Hol lősz? Miért lősz? Hoppá, itt van a többet is. A 147-be. Jó, itt is szoki. Hát, 120. Nem, simán. És bocsánat, hogy ezt mondom, csak ezzel jobb bedökkem pedig azon a költőre. Jó, a kör, akkor menjünk innen. Húzzunk innen.
Jaj, de jók vagyunk! Jaj, de jók vagyunk! 19 HP-n van ember, pedig mindig. Nem! Felhívják amennyire csak tudok. Szárnyú oldalon az ott egy kicsit. Vertsünk újra. Nagyon SMG-t meg ilyet nem szoktam mostanában használni, nem tudom, hogy újra is van egy esetlenomból egy nagyon jó. Ez mi? Ja nem, 1v1 van. Ott van a másik is, itt van. Tényleg kis valutaváltás, ugye? Ó, de utálom ezt a sprintelős láthatatlan állásos. Oh shit! És neki is ugyanolyanja volt. Erre diák, szerintem. Na. Még egy gyors megcsisztem. Ezt remélem gyorsan talál, mert csak amúgy hány kíván volt? 9? Az elég jó. És meghalt a körbe a gyerek. De ez majd így kempel össze-vissza. Gyerek. Főleg, hogy ez a Vipold emótot használja. De egyet még nyerni kéne. Azért. Gyorsan töltsön be a game, aztán nyomassa. Azt ugorjuk ide. Írtam a barátomnak, hogy ó, de jó, ez még jobb fegyver, mondom. Hát komolyan mondom. Értitek? És ezt, amit szoktam nyitni itt, az nincs itt. Jaj, de jó, nincs sokan. Itt lő, ki lő? Miért lősz? Most már van sokan. Mit akarsz? Mit akarsz? Mit akarsz? Mi volt a célod? Valaki harcoltak valamiért, de azt szerintem én most is harcolnak. De mit fogtam tőle, nem de. Én is nem megértem. Double bumpoznak rajtam. Valamit vissza. Majd belecsek. Minden is sem. Gyáva félre. Nem tudja nála. Itt lőszer a szatiba. Így, ez a jó.
Oh shit, az komoly. Ez így jó lesz. Még valahol van egy ember, vagy én, meg még ott harcolom. De lehet, hogy ott van mind a hárman. Nem tudom. Na. 1v1v1. Mondjuk lehet, hogy tímeltek. Milyen legyen már ki mindjárt fal neki. Itt van az egyik. Hol vagy? Hol vagy? Fent vagy? Ja, hogy ott a kol. Akkor remélem mindeket akarnak a körbe. Most fogom szerveszteni ezt a kört, így. Én nem tudom csinálni. Egy van. Írok. Ott van! GG, mondtam. Na jó, srácok, ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel, és nyomjatok egy like-ot, hogyha valami hozzá tudjuk valót a videóhoz, akkor nyugodtan